Itt egy Amazonban deployált, menedzselt Airflow felületet láttok, ahol van pár dagunk létrehozva. És itt van a kódja igazából, amit a prezentációban is mutattam, hogy itt megvan adva neki, hogy hol van a DBT projektünk, pár attribútumot átadunk, és itt ami a nagyon izgalmas rész, hogy átadunk neki egy ilyet, hogy ConID, ami egy Airflow-ban definiált connection. Tehát innen tudja maga az Airflow, hogy az egész DBT projektünket ezen a Postgres konnektorban megadott adatbázisra kell kitelepíteni milyen userrel, és a user meg a secretet akár vehetjük bármilyen secret backendből. Átadhatunk még pár egyéb paramétert, és utána, hogyha megnézzük itt a gráfot, akkor láthatjuk ezt kirenderelve, taskgroupokban, össze van szedve a taskgroupban maga a modell, és a modellhez tartozó, tesztesetekhez tartozó task is. Egy másik példa az arról szól, hogy ez a dokumentáció generálás, amit mondtam, hogy belekontributáltunk, hogy ez mennyire egyszerű, erre is mutatok egy példát. Itt van maga a DBT task groupokat tudunk meghívni. Itt konkrétan megmondtam neki, hogy szeretném a seedeket külön futtatni, meg szeretném a modelleket külön futtatni egymás után. Ilyet is lehet, hogyha szét szeretnénk szeparálni, tehát nem azt szeretnénk, hogy maga a DBT a teljes, hogy maga az Cosmos a teljes DBT projektünket renderelje ki, hanem mi szeretnénk valamilyen finomabb beavatkozást, akkor erre ilyen task groupok segítségével van lehetőség. És igazából itt van a lényeg a dokumentáció generálásban, ez is egy pár sor kód, ahol megadjuk, hogy hol van a DBT projektünk. Itt is egy Airflow connection adunk át neki, hogy itt egy S3-ra szeretnénk kihelyezni magát a dokumentációt, és hogy lefut ez a task, úgy S3-on elérhető a DBT-s dokumentáció, amit így csapaton belül lehet használni. És egy további nagy előnye az Airflow-val való integrációnak az, hogy van itt egy dagunk, amelyiket látjátok, hogy dataset alapú ütemezése van. Itt azt mondjuk meg neki kódban, hogy várunk neki ezt a 3 datasetnek az előállítását, 3 táblának a létrejöttét, tulajdonképpen adattal való feltöltését várjuk, és ezek még itt lentebb is. Itt van a kód, hogy mi fusson le utána, hogy ezek előállnak. És akkor visszajövünk ide, itt van 3 dagunk, ami pontosan ezeket a datasetteket állítja elő. Hogyha ezeket elkezdjük megfuttatni, akkor látni fogjuk, hogy itt a nulláról föl fog ugrani egyre fölugrott, megfuttatjuk a következő adatsetnek az előállítását, meg az azt követőt is. És akkor teljesültek a feltételek, hogy előálltak azok a forrástáblák, amiből a DBT projektünknek dolgoznia kell, és innentől kezdve még ezt nem futtattam meg. Innentől kezdve, hogy teljesül a feltétel, érzékeli az Airflow, elindítja magát itt a DBT projektünknek is a futását.